ennyire lassan már nem tud menni ez a teljesen új Nissan X-Trail sem. Én vagyok az egyetlen most kb. Hiszen az országban, aki betartja ezeket a értelmetlen és borzasztó városi sebességhatárokat. Totál biztonságos lenne a normális, általánosan elterjedt városi 50. Legyünk szépen 70-nel a külsőbe, és néha egy elmegy belül 80-nal, ahogy pár éve még teljesen normális és általános volt az ilyen terelésekben. Nem kéne ide eljutni. Senki nem tartja be 0% a szabálykövetés. Drezdában járunk, és egy 20-as zónában autózunk a belvárosban. Ennyire lassan már nem tud menni ez a teljesen új Nissan X-Trail sem. A tempomat nem hajlandó 20-ra beállítani saját magát, 30 km/h a legkevesebb, amire már rá tudnám állítani. Úgyhogy ez az a helyzet, ez az a város, ez az az ország, ami sikeresen elérte, hogy a világ egyik közmondásosan legtörvénytisztelő nemzetéből egy általános szabálysértő bűnöző társadalmat csináljanak, mert tehát mindenki gyorsabban megy. Én vagyok az egyetlen most kb. Hiszen az országban, aki betartja ezeket a értelmetlen és borzasztó városi sebességhatárokat. Mögöttem már elég hosszú sor alakult ki, nem tudom, mikor kezdenek el majd událni, vagy megelőzni, vagy valami. Én most ezt így betartom még egy darabig, amíg kötelező. Totál biztonságos lenne a normális, általánosan elterjedt városi 50. Azt tudjuk, hogy ha ilyen baleset következne be, akkor ilyen sebességnél gyakorlatilag nem lenne következménye, vagy minimális, tehát nagy valószínűséggel életben maradna a gyalogos. De hát mivel az esetek túlnyomó többségében az autózás során nem hal meg gyalogos, ezért ez egy óriási overkill a sebesség és a hatékonyság szempontjából. Tehát én most a 20-szal megyek, ott már látszik, hogy a németek húznak előlem. Ezt nem lehet betartani, a 30-at sem lehet betartani. Én annyira remélem, hogy sikerül megelőzni Magyarországon az ilyen fokú közúti szabályozási idiotizmusnak az elterjedését még, ezért is csináljuk ezeket a kis videókat, meg ezért működünk egyáltalán, hogy ezt az agyfaszt, ezt valahogy előzzük meg. Tehát ennyi, itt a 20. Tehát én 20-szal megyek és megelőz a csuklós busz. Még ő sem bírja betartani a kötelező sebességkorlátozást. Nem kéne ide eljutni. Németországban, Warburg városkában találtuk ezt a gyorshajtásra figyelmeztető interaktív táblát, ami már 7 km/h sebességnél zöldről pirosra vált. Így nem csak az autósokat, hanem a járdán a szokásosnál gyorsabban gyaloglókat, nehogy Isten futókat is kriminalizálja ez a kis fegyelmező eszköz. Autópályás terelés Dortmund előtt, 60-as tábla most már. Itt is, ahogy a lakott területeken belül a 30-as meg 20-as zónákkal sikerült elérni az autópályás tereléses 60-as táblázással, hogy az egész német társadalom szabályszegő bűnözővé válik. Nézzük, 73-mal megyünk most éppen, ennyivel megy a sor. Korábban, amíg 80-as tábla volt, addig szépen 80-nal ment a külső sáv, annyit lehetett tartani, de most is 80 lenne az egészséges tempó, belső sávba el lehetne menni gyorsabban is, és most mióta 60 a korlát, azóta senki nem alkalmazkodik ehhez. Legyünk szépen 70-nel a külsőbe, és néha egy elmegy belül 80-nal, ahogy pár éve még teljesen normális és általános volt az ilyen terelésekben. De megint csak azt tudom mondani, hogy nem kéne ide eljutni. Akit vezet, az tudja, hogy egy ilyen terelésnél 80-100 az, ami ideális korlátozás. Az betartható, mégis csak tempós. Jön a következő, közben 74-re gyorsultunk, és így is elmegy mellettünk a német. Még egy adalék ahhoz, hogy hogyan lehet egy szabálytisztelő népből tömeges bűnözői csoportot csinálni. 80-as korlátozású 2x3 sávos autópályán. A külső sávban én 94-jel maradok le a többiektől. A belső sávban ilyen 100-120 körül mennek az autók, és a legbelsőben jönnek el azok, akik még gyorsabban szeretnének autózni. Itt a 80-as tábla, teljesen tükörsima út, semmi hiba, 80 felkiáltójel, valami egyéb veszély. Itt egy rendes igazi német, egy rendes igazi holland, és itt egy 80-as korlátozás vége. Senki nem tartja be 0% a szabálykövetés.